következő feladat az ragasztás lesz, és ugyan ragasztani valóm az majd mindenképpen lesz még később is, akkor, amikor a vitorlaoldali standoff csatlakozóba beragasztom magukat a standoff üvegszálakat, de ezt nem akarom egyelőre megcsinálni, hanem csak akkor, hogyha ezek a csatlakozók fönt lesznek már a vitorlán, és kipróbáltam, hogy tényleg a szegélyzsinórt nem akadályozzák különösebben, tehát ez majd későbbre marad. Az egyéb ragasztásokat viszont szeretném most elintézni, kivéve persze a rudakon a klipszeknek, a rögzítő klipszeknek az elhelyezését, amit szintén majd csak a sárkány végleges összerakása után lehet megcsinálni. Viszont akkor mielőtt hozzálátnék ehhez a ragasztáshoz, egy kicsit átgondoltam, hogy mi legyen ezzel a gerincvéggel, és arra jutottam, hogy jobb lesz, hogyha maradok a terv szerinti FSD noknál, feltéve, hogy sikerül egy picikét ezt belülről dremellel kitágítanom, tehát most ezzel teszek egy kísérletet, hogy ezt kitágítom akkorára, hogy a rézrudat bele tudjam helyezni. Satú nincsen, tehát marad a pusztakezes művelet. Nem nagyon látom, hogy bármi lejött volna belőle. Nézzük, hogy most mit szól a rézrúdhoz. Semmit. Valamennyire azért csak forgácsolódik ez az anyag. Kisebb fordulatszámon jobban megy. Azt próbálom még meg, hogy mi van, hogyha nem egy ilyen maró, hanem egy csiszoló végződést teszek a dremelre. Ez valószínűleg túl finom, ez a köszörülős fej. Mégis úgy néz ki, hogy sokkal több anyagot vesz ki belőle. Ugyan még mindig nem bírom belecsúsztatni a rézrudat, de úgy tűnik, hogy ezt érdemes így folytatni, mert így legalább látszik, hogy ennek csökkent most a mennyisége. Körülbelül ilyen mélyen kell belemenni a rúdnak, tehát majdnem addig a furatig. Most már határozottan mozog benne, mivel ragasztva lesz, ezért még egy picit jobban kitágítom. Jó, így ez jó lesz. Újabb takarítás jöhet. Következnek akkor a ragasztások. Ragasztani szeretném a vastagabbik toldó darabot az egyik
alsó terpesztő félnek a belsejébe, úgyhogy ez majd itt a középkeresztnél a toldást meg tudja oldani. Ehhez úgy számoltam, hogy mivel 10 cm hosszúságú a toldóelem, és a középkeresztem 15, mondjuk, hogy 16 mm hosszú alagúttal rendelkezik, amin ez az elem keresztül megy, tehát egy 8,4 centi van összesen, aminek rúd belsejében kell lennie, és 4,2 centi, 42 mm az a mélység, ameddig az egyik oldalon bele kell dugnom ezt a rudat a csőbe, ahhoz, hogy aztán a másik oldalon is ugyanaddig a mélységig jusson bele. Tehát ezt a mélységet most itt bejelölöm a felületén, hogy ezt eddig fog kelleni ragasztva beledugni az egyik SkyShark Nitro kóposan tekercselt csődarab vastagabbik végébe. Szintén jelölni szeretném a szárnyhalagutak toldására szánt darabokat, amikre vágtam ezeket a kis 5 mm-es karikákat a nyílvesszőből. Ezek fognak ennek a közepére kerülni, hogy megakadályozzák, hogy bármelyik oldalra is túlságosan becsusszon majd egy csőbe, és akkor ez így fog toldásra szolgálni. Ezek is 10 cm hosszúak, a körülbelül 5 mm-es darab, akkor az azt jelenti, hogy körülbelül 47 és 54 mm, 47 és 53 mm-hez, hogyha teszek egy jelölést rajta, akkor látszani fog, hogy ezek között kell lennie majd a középre helyezendő darabnak. 47 és 53 mm-hez. Ezeknek ilyen tükörsima felületük van, amin ez a jelölő ceruza egy kicsit nehezen fog. Remélem, hogy nem fog egyszerűen letörlődni róla, mire odáig jutok, hogy itt a karikákat rá ragasszam. És akkor ezen kívül be akarom ragasztani a imént vékonyabbra vagy tágasabbra darált gerincvégi nokkot a sárkaréz rudacskámba, és be akarom ragasztani a szárnyvégi hákú nokkokat a kis toldó darabokba, amikbe bepasszíroztam őket az előbb. Ezt most szétszedni nem tudom, tehát itt a ragasztáshoz annyi lesz, hogy egy kis pillanatragasztót csöpögtetek ide az illesztésekhez. Ragasztónak, a Uhu-nak a erős és biztos Fantázia nevű pillanatragasztóját többen ajánlották, mint olyat, ami nem azonnal szilárdul, hanem ad lehetőséget némi utánállításra. Ezzel fogok egy próbát tenni, és lássuk először is a legkevésbé igényes műveletet. Az, hogy csöpögtetünk a szárnyvégi nokkokhoz, csak lássam először, hogy mikor kezd el ezen a frissen fölrakott fúvókán. Jó, most már el is kezdett kijönni a ragasztó. Aha, tehát ez egy ilyen gélállagú pillanatragasztó. Ami nem biztos, hogy optimális ide, mert ide egy folyós ragasztó jobb lenne, ami aztán beszivárog nekem az illesztésbe. De azért most már ezen ez van, hogy odakentem, és megpróbálom letörölni a fölösleget. És minden esetre akkor a másik ilyen szárnyvégi nokkot, azt megnézem egy kis no-name pillanatragasztóval, ami folyós. Vagy lehet, hogy mégsem, mert ez meg már beszáradt, és most nem biztos, hogy emiatt akarok bontani egy másik ilyet, hanem akkor marad itt is az Uhu megoldás.
Jó, na most ha ez egy ilyen gél, akkor meg tudom csinálni azt, hogy nem előre fölviszem ide a karikákat, hanem egy kis ragasztót kenek először a karika leendő helyére, és azon keresztül csúsztatom a karikát a megfelelő helyre. Őt magát használom arra, hogy szétkenjem egy kicsit a ragasztót, túltolom a helyén, teszek még egy pár ragasztócsöppet erre az oldalára is, ott is szétkenem, beigazítom a helyére, és letörlöm a fölösleget. Tudtam. Következhet akkor a rézrúd beragasztása. És végezetül pedig a középkereszti toldó behelyezése az alsó terpesztőbe. Égni. Még egyszer változtatok egy kicsit a terven. Miután a stand-offoknak levágott üvegszál pálcáknak a végét, azt egy kicsit elvékonyítottam csiszolással, úgy tapasztaltam, hogy azért ezt most már bele tudom illeszteni ezekbe a csavarozható vitorlaoldali stand-off tartókba is. És ezekben a tartókban jobban bízom, mint azokban a ráhajtós és összepattintós tartókban, amiket az első üvegszál összepróbálás után választottam, mert egyrészt nem vagyok igazán biztos benne, hogy ez az összepattintás az mennyire lesz tartós, ami ottan ezt rögzíteni hivatott, másrészt pedig, mert nem bízom benne, hogy ha fog hagyni kellő mozgásteret a szegélyzsinórnak, amit esetleg szeretnék majd megfeszíteni valamikor. Tehát inkább ezeket a darabokat választom helyette. Ezeknek viszont a belsejében is van egy szakasznyi tömör műanyag, ahol a csavar hivatott átmenni és rögzülni, tehát azzal a pár milliméterrel rövidebbre kell vágnom az üvegszálakat, hogy a vitorlától mért távolságuk azonos maradjon. Én ezt egy 8 mm-re satszolom, mondjuk, hogy inkább 7 mm, 7 mm-rel rövidebbre szeretném vágni ezeket az üvegszálakat.
Tehát még egyszer egy kis fűrészelés, és aztán még egyszer majd ezeket a végüket egy kis csiszolópapírral lekerekítem. Az elvékonyított végükön pedig még egy kicsit hengeresebbre próbálom csiszolni az elvékonyítást. Így. És most, hogy ezeket megcsináltam, akkor viszont akár be is ragaszthatom a standoff tartókba magukba ezeket a darabokat, mert a vitorlára fölszerelésnél ezeknek majd csak a túloldali felét fogom használni, a csavart meg a pici karikát, és utána már nyugodtan, még talán kényelmesebben is fogom tudni az üvegszál darabbal együtt ide illeszteni. Úgyhogy akkor következik még egy kis ragasztózás. Egyszer. És még egyszer. Egy valami elmaradt az iménti ragasztásoknál, és ez pedig az, hogy a 3 egészben hagyott nyilvesszőnek abba a végébe, ami majd az orr felé lesz, oda betegyem ezeket a kis dugókat, amik majd végzáróként fognak szolgálni. Hogyha a ragasztás megkötött, akkor le fogom még kerekíteni ezeket a végeket, illetve azt tanácsolták nekem, hogy a gerincnél még pluszba egy zárókupakot is helyezzek föl, hogy jobban védje a vitorla orrát egy esetleges becsapódásnál az ellen, hogy átszúrja a gerinc. Ezt majd még meglátom, hogy megcsinálom-e, mert ahogy kipróbáltam, egy 8 mm-es zárókupak az a rúddal együtt már nem nagyon fér be a gerinc számára készített alagútba a vitorlán, és lehet, hogy majd egy 6 mm-es zárókupakot ki tudok tágítani úgy, hogy ráhúzzam erre a rúdra, és akkor azzal még egy kicsit kipárnázzam a végét. Egyszer. Kétszer. És 3-szor. Most amíg legközelebb időm lesz a sárkányprojekttel foglalkozni, addig ezek szépen megkötnek, ezek a ragasztások, és aztán majd jöhet a ragasztott végeknek még a becsiszolása. Még egy kisebb ragasztási munkát csinálok meg utólag. Az első próbánál úgy vettem észre, hogy a standoff szálakra, hogyha ráhúzok egy ilyen védőkupakot, akkor az már nagyon nehezen megy csak be a terpesztő oldali standoff tartó elembe, de közben azért tettem még egy-két próbát, többek között a másik sárkányomnak a standoffjával, amin
ugyanilyen vastagságú, illetve talán 10 mm-rel vékonyabb stand-off rudakon rajta van szemre pontosan ugyanilyennek tűnő zárókupak, és az például gond nélkül belemegy a mostani sárkányhoz választott apa terpesztő oldali stand-off tartókba. Szépen kellemesen nem lötyög benne, tehát ugyan ezt most nem merem beletolni, mert félek, hogy nem fog kijönni belőle, de szerintem, hogyha egyszer rá lesz ragasztva az üvegszálas rúdra, akkor nem lesz már semmiféle probléma. Úgyhogy ráragasztom ezeket a zárókupakokat a stand-offoknak a másik végére, hogy az egyik végén már beragasztottam őket a vitorla oldali tartóba, és most ezeken a végükön beragasztom őket egy záró kupakba. Vár még egy piszmogós feladat, és ez pedig azoknak a nyílvesszőknek, amikbe a egyik végén egy kis dugaszt tettem, tömör szénszálas csőből. Ezeket a végeket kéne most legömbölyítenem, kerekebbre csiszolnom. Kettőt közülük csak egyszerűen legömbölyítek, ezek fognak menni a szárnyalagutakba. A harmadikat azt egy picit kevésbé gömbölyítem le, viszont egy védősapkát is még ragasztok rá, mert azt a tanácsot kaptam, hogy a gerinc rúdját azt inkább egy védősapkával is párnázzam ki az orrnál. Most szeretnék egy komolyabb mennyiségű anyagot eltávolítani, tehát megpróbálkozom először egy 40-es csiszoló papírral, nézzük, hogy ez nagyon durván bánik-e az anyaggal. Sapka alá ennyi jó lesz, arról igyekszem minél jobban letörölni a csiszolóport. Így néznek tehát ki lekerekítve a szárnymerevítők, és a gerinc merevítőre akkor még egy záró kupakot fölragasztok takarítás után. Ahogy a múltkori méretpróbánál megállapítottam, a 8 mm-es kupak az nagyon szépen rápasszol a nyílvesszőre, kicsit még lötyög is rajta, 7,1 mm körül van a nyílvessző átmérője, viszont egy kicsit túlságosan is szorul abban az alagútban, ami az orrban a gerinc számára ki van alakítva. Úgyhogy először megpróbálkozom azzal, hogy ezúttal nem teát, hanem csak egy kis kávét főzve a 6 mm-es záró kupakot ki tudom tágítani annyira, hogy rá menjen erre a nyílvesszőre.
Nem könnyen megy rá, aminek az a hátránya, hogy ezt a ragasztóval együtt nem hiszem, hogy el tudnám játszani, hogy rátoljam. Ha viszont ragasztás nélkül rakom rá, akkor egy kicsit attól félek, hogy esetleg akármilyen passzentos is rajta, végül mégis majd egyszer az lesz, hogy kivenném a gerincrudat a sárkányból, és a kupak benne marad, és nem lehet kivarázsolni. Nem nagyon szeretne kitágulni. Akkor nincs más választásom, mint hogy ezt a kupakot is egy kicsit dremellel megpróbáljam belülről kitágítani. Amikor az FSD nokot próbáltam tágítani, akkor a Dremel maró fejével nem annyira akart menni a dolog, és ezzel a köszörülő vagy gravírozó fejjel tudtam végül is megcsinálni, de ez egy puhább, ruganyosabb gumianyag, tehát megint először a maró fejjel teszek egy kísérletet. Ez nem látom, hogy bármit is kivenne belőle. Túl ruganyos talán az anyag. Ez alakul, azért ez fogyasztja az anyagot, de még egy kicsit kéne tágítani, hogy ragasztóval együtt is többig tudjam tolni. Tegyük fel, hogy ennyi lefogyasztás után a már lekerekített végű rúd, az jól bele fog ebbe passzolni. Azért ezt ellenőrizzük. Igen, ezt szépen bele lehet tenni, és még nem lehetetlen leszedni róla. Úgyhogy akkor kapjon egy kis ragasztót. A múltkori epizódban megpróbáltam előre kitágítani különféle csatlakozó elemeket, de így is maradt tágítani való a mostani hosszú szöszmötölésre is. Utólag visszagondolva, valószínűleg érdemesebb mindenféle tágítást, igazítást csak akkor megcsinálni, amikor már valami a végleges helyére kerül ragasztással vagy összerakással, bár tagadhatatlan, hogy első sárkányépítésről lévén szó, hasznos volt azért előre a tágításokkal egy kicsit elbabrálni. Legközelebb már az utolsó simítások következnek, amik után pedig végre össze lehet építeni magát a sárkányt. Úgyhogy legyetek még egy kicsit türelemmel, és ne felejtsétek el lájkolni, feliratkozni, megosztani, stb.